önmagunkat, a lelkünket. Búcsút miértünk. Méltó módon szeretnénk lezárni a most hallgató tanulói itt töltött éveit. Ti, kedves végzős diákjaink, csütörtökön az iskolában és este a szerenáltal, amúgy diák módon elbúcsúztatok tőlünk. Mi, felnőttek, ma végre hagyományos módon köszönjük el tőletek. Végtelenül boldog vagyok, hogy két esztendő digitális online ballagás után újra jelenléti ballagáson itt a templomunkban méltó módon tudtunk elköszönni a 12-esektől. 66 tanulónk ballagott az idén, gimnazisták, rendészeti ágazatban tanulók, szociális és egészségügyi ágazatban tanuló diákoktól vettünk most búcsút. Nagyon színvonalas műsort sikerült összeállítani a szervező kollégáknak. Nagyon jó érzés volt, hogy van muníció, nem csak az elballagók, azok, akik ügyesek, tehetségesek, hanem az itt maradók között is nagyon sok ügyes diákunk van, szóval van utánpótlás. Mit adott a ballagó diákoknak útra való? Sok sikert, szerencsét, kitartást és jó egészséget. Talán ez a négy legfontosabb dolog, amit még meg lehet koronázni a szeretettel. Ezzel búcsúztam tőlük. Én nagyon bízom abban, hogy olyan alapos tudást kaptak itt mi nálunk, amivel tovább tudnak építkezni. A képességeik, a készségeik kibontakoztatása, megerősítése pedig elegendő lesz ahhoz, hogy megállják helyüket a nagybetűs életben. A diákok többsége marad az iskolában tovább tanulni, hiszen lehetőség van ugye 5-6 éven is. Vannak diákjaink, akik maradnak 5 éven, tovább tanulnak itt, vannak, akik más irányba indulnak el, más szakmát keresnek maguknak, vannak, akik dolgozni állnak be, illetve vannak, akik felsőfokú oktatási intézményben találják meg a helyüket, szóval elég színes a paletta. Thank you.
megtiszteltetés, hogy ma ezen a jeles napon átköszönhessek kedves tanárainktól, az alsóbévesektől és szeretett iskolámtól. Fura érzések kavarognak bennem. Egyik szemem sír, mivel 4 év után itt kell hagynom ezt az iskolát, és szeptembertől már nem fogunk a jól megszokott tanteremben újra találkozni a barátokkal. Mind másfelé megyünk tovább, és megtapasztaljuk majd, milyen nehéz is lesz összehozni a találkozókat, hiszen ki munka miatt, ki pedig suli miatt lesz elfoglalt. A másik szemem meg mosolyog, mert remek barátokra lehetem, mindezek mellett egy remek közösség tagja lehettem. 4 éven keresztül minden nap segítségünkre voltak tanáraim, támogattak, bátorítottak minket. Emlékezni fogok a hasznos, őszinte beszélgetésekre, a dolgállásokra, amit rádöbbentettek jó néhány dologra. Nem fogom elfelejteni a sok viccelődést és bolondozást az osztálytársakkal, hisz ezek a dolgok kovásoltak össze minket. Úgy gondolom, hogy szinte a kezdetektől remek közösség voltunk, a végére már egy kis család. Boldogan gondolok vissza a közös étkezésekre, amikor szendvicseket, májkrémes kenyeret ettünk, bevallom őszintén, falán kis csapat vagyunk. A marosparti közös hamburgerezés virágközre működése nélkül nem sikerülhetett volna olyan jól. A gyugyunapi 9-es táncunk is emlékezetes, amit Fanni és Kamilla remekül összehozott. Nekik köszönhetjük a szalagavatós osztálytáncunkat is, ami igazán mennyire sikeredett. Még így utoljára remek hangulatban együtt táncolhatott az osztály. A keringő is szinte tökéletes volt, és szem nem maradt szárazon. Ezután életünk eddig legfontosabb megmérettetése következik, az érettségi. Kedves tanárok, szülők és diáktársaim! Köszöntöm Önöket, és titeket is kedves diáktársaim ezen a jeles napon. Azt hiszem, kevés túlzással állíthatom, hogy mi diákok ezt vártuk a legjobban. Kivéve az órai kicsengetéseket, azt semmi sem újra felül. Vajon tényleg megérte ennyire várni ezt a napot? 4 év az sok idő. Hát mégis úgy érzem, és remélem ezzel nem vagyok egyedül, hogy mire megismertük egymást, mire érett és kiforrott személyiséget lettünk, addig a középiskolás éveinket vége lett, és megint kaland után kell nézni. Ugyanilyen nem fogok találni, még csak hasonlót se, hiszen mi mindannyian részesei voltunk ennek a kalandnak. Mi, akikben annyi önérzet és őszinte érzelem szorult, mint senki másba, akik ott segítettek, ahol tudtak, legyen szó adománygyűjtésről, vagy bármilyen más iskolai eseményről. Tanulmányi és sportversenyeken remekeltünk, vittük az iskola hírnevét, és gyarapítottuk eredményét. Egy csapattá értünk, bizonyítják ezt közös, szinte csapatmunkaként értékelendő dolgozott írások, vagy az, amikor egy emberként álltunk ki egy társunk mellett. Közösen kell köszönetet mondani tanárainknak, akik nem csak szellemi táplálékot adtak, de emlékezetes történeteket is. Bár a fiú osztálytársaim lehet nem sok mindenre emlékeznek majd, hiszen ők inkább az álmokhoz érjük meg ezeket. Köszöntünk mindenkit ezt a szomorú, ám a várakozás teljes napon, amikor is újjaink elválnak, és kilépünk a nagybetűs életbe. Életünkben egy komoly fejezet záródott le. Már nem vagyunk gyerekek, és még felnőttek is alig, de valami új veszi kezdetét. Mintha ma lett volna, amikor először beléptünk az iskola ajtaján, szemeink csillogtak még a kíváncsiságtól, és tele voltunk izgalommal. A félénk és bizonytalan kis gólyákból lassan céltudatos és álmokat megvalósítani várjuk felnőttek kiváló. Dolgos mindennapjainkat megszakította egy rajtunk kívülálló dolog, alig csiszolódott még össze az osztály, amikor közbeszólt egy világméretű járvány, és digitális formában a közösség támogatása nélkül otthon kellett tanulnunk. Ez sem akadályozott meg minket abban, hogy egy összetartó osztályá váljunk, kitartottunk és segítettük egymást. Tanáraink sokszor mondták, hogy milyen gyorsan el fog tenni ez a 4 év. Most itt állunk, és tudatosul bennünk, hogy lassan felnőtt.
két fő kemény magunk a fiúk személyében, és 24 lány alkotja az osztályt. Milyen volt őket összetartani, milyen volt a közös 4 év, az eltöltött 4 év velük? Nagyon jó volt, nem volt nehéz őket összetartani, mert alapvetően szerintem olyan személyiségek, hogy könnyű őket nyitterelgetni picit, segíteni őket. Nagyon-nagyon jó osztályközösség volt tényleg, és mindenben segítettek, szót fogadtak, hallgattak rám, meg tudtunk mindent beszélni, ha adódott is olyan probléma, ami megoldásra várt. Milyen útravalót adott nekik itt a ballagás napján? Én mondtam, mielőtt elindultunk a menettel, hogy még nem búcsúzom. Ők már búcsúztak múlt héten is, de én még nem, még megvárjuk az érettségi végét, még van dolgunk egymással, és szeretném, hogyha majd utána köszönnénk el. Az útravaló az, hogy most még utoljára nagyon koncentráltan, nyugodtan kezdjenek hozzá az érettségi dolgozatok megírásához. Kik összegyűltetek Malteremben, s kiket meleg fényével álltad, csodákra várom én, ami én csendben a szívedből kigyúló álltad. Köszöntöm, ima bennetek parázsló tüzet az idő komor idegén. Legyetek üdvöz egy nemes parázsló, egy tiszta költő aranyszigetén. A szociális ágazatban tanultam, és a jövőbeli tervemet is itt szeretném tölteni 5. éven, ugyanebben a szakirányban, kisgyermek nevelőként, és utána tovább szeretnék menni a Gál Ferenc főiskolára, odapedagógusként szeretnék tanulni. Te annól miért választottad a Juhász Gyula iskolát? Azért választottam, mivel anyukám segítségével történt ez az egész, és meg tudtam is, hogy egy házi iskola, és a hit is úgymond előre vitt. És itt volt, tudtam is, hogy ugye kisgyermeknevelő szak is van, és ezért választottam, mert nagyon szeretem a gyerekeket. Mit adott neked az elmúlt 4 év? Hogyan gondolsz majd az osztályodra? Hát nagyon összetartó osztály voltunk. Nekem a legelején nehéz volt úgymond a beilleszkedés, mert én egy visszahúzódó lány vagyok, és úgymond nagyon szeretem őket, és tényleg mindig egymásra hangolódtunk, segítettünk a másiknak. Online oktatásban nehéz volt, viszont így, hogy visszakerültünk a jelenlét oktatásban, így újra összekovácsolódott az osztály, még jobban, mint ugye a 3 év alatt. Mórahalmon voltunk kirándulni, az fantasztikus volt, illetve idén voltunk Apátfalván, ez egy ilyen kisebb kirándulás volt, de ott is jól éreztem magam. Az idei esztendőben te kaptad az Angyalsói Alapítvány díját. Hogyan fogadtad, és szerinted miért kaphattad meg ezt a díjat? Hát amikor kimondták a nevem, hát el se hittem. Hát rengeteg munka van ebben a 4 évben, és ugye, ahogy szokták mondani, hogy a szorgalmas munkának megvan a gyümölcse. Hát én itt sírtam, szavakat nem találtam, és nagyon nagy megtiszteltetés, hogy én kaphattam az alapítványtól ezt a jutalmat. Mert ő szajú lettél,
öregebb szíved, pedig most érzed, gyermek lett a lelked, és szállnál még, ahol még szebb az ég neked. Azt mondom, játszunk tovább, újra álmodjunk hát, mint a felnőtt gyermekek. Még mindig tiszta a szív,